Fekete István, fecskemadár. A fűzfák akkor bontották leveleiket. A patakparton zöldülni kezdett a csalán, s egy korai lepke tántorogva repült a napsugárban. Mi a parton hevertünk? Meguntuk már a papír csónakokat ereszteni. Néztük az eget, néztük a vizet, és jó volt elnyúlni a napon a tél sok köde borulása után. Egyszer csak barátom, Puska Péter felugrik, és felmutatva a levegőbe elkiáltja magát. Fecskét látok, szeplőt hányuk, és szalad a vízhez arcát megnedvesíteni. Én utána. Arcunkról lepergett a víz, és összenevettünk, mert nem volt szeplős egyikünk se. A fecske pedig kanyarodott egyet a levegőben. Leszállt a patak kiöntésére, ivott a vízből, és csivitelve mondott valamit a siető hullámoknak. Péter egy nagy gömbölyű kavicsra mutatott. Eltalálnád? El, de nem akarom. És felvettem a kavicsot. Nem találnád el, mondani könnyű. A fecske még mindig ott totyogott a sáros kiöntésen, és nem figyelt ránk. Talán a fészekre gondolt, melyet innét rak meg a ragadós sárpéppel. Talán a fiaira, akik majd lesznek. A karom meglendült, a kő elrepült, s a felrebbenő kis fecskét elcsapta a levegőben. Dermedten néztünk egymásra. Vége lett a tavasznak egyszerre. A szám keserű lett. A szívem ijedt, és nehéz. Te mondtad. Csak tréfáltam, dadogott barátom. Aztán rohantunk a fecskéhez. Törékeny kis teste megvonaglott. Szeme fájdalmasan pillantott még egyet-kettőt. Szárnyai szétterültek, mintha védeni akarna valamit. Aztán nem mozdult többé. Két vállamra pedig ólomcsizmával odaült a bánat. Hogy repült még az előbb ez a kedves madár? Hogy kiáltott csivitelve az ismerős vizeknek. Fészket akart rakni, és most jóvá tehetetlenül mindennek vége. Szemünket elöntötte a könny, és nem néztünk egymásra. El kellene temetni, szipogta Péter. Megijedtem. Arra gondoltam, hogy a napsugárba kéklő égben szálló madár nem kerülhet a föld alá. Nem. Nem. Hát akkor várj. A legszebb papírcsónakot kiválasztottam. Teleraktuk apró virággal, és reszkető kézzel ráfektettük a kis fecskét. Megsimogattuk zománcos tollát, lehúnyt szemét, és vártunk. Valami hiányzott még. Az ostoba bűn renyhén feküdt még szívünkön, és Péter tért először magához. Hát akkor búcsúztassuk el. Levetette foszlott kis kalapját, rám nézett, kicsit szégyenkezve, és megcsókolta a holt madarat. Odahajoltam én is. A toll puha érintését még ma is érzem a számon. A patak halkan locsogott, amikor útra eresztettük a kis csónakot. Egy szitakötő hintázva szegődött kíséretnek, és mi a parton levett kalappal, nagy szomorúsággal mentünk mellette. Mentünk, amíg csak be nem kanyarodott,
és a patak be nem futott kis hajónkkal a nagy nádasok közé, ahol sírón sziszegett a tavalyi sás, és a nádbugák némán bókoltak a felhők közé bukó napisten előtt. Azóta szívemhez nőtt nekem minden fecskemadár. Ha tavasszal érkezni látom, most is leveszem a kalapom, és most is elmondom az ősi köszöntőt.